Hello mindenkinek! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogy készítsünk egy egyszerű intrót Sony Vegas Pro 11-jel. Következő lépés, nyissuk meg a Sony Vegas-t, majd mint betölt, balra ebbe a kis téglalapba jobb klik, hozzunk létre úgy kb. 3 videótracket és egy audio tracket. Amint egy kész, kattintsunk az elsőre, mellette lévő téglalapba, jobb klik, Insert Text Media. Ezt töröljük ki, és ide bármit beírhatunk, például hogy intro, text color, válasszuk ki a színét, piros, jó lesz ez most. Ha ez kész, zárjuk be. Kattintsuk arra, hogy Composting Mode. 3D Source Alpha-ra tegyünk, majd Track Monitor. A rotation-nél az X és az Y tengelyt állítsuk 360-ra. Ez azt jelenti, hogy 360 fokos fordulatot fog tenni az intro feliratunk, de ezt te annyira állítod, amennyire szeretnéd. Majd ez kész, ezt a kis dönt nézetet húzzuk kijebb, majd ami 360, azt nullázzuk le. Ha ez kész, zárjuk be. Ha minden igaz, most az intro feliratunk 360 fokos fordulatot fog tenni. Igen. Ez kész is, állítsuk le. Következő lépés. Kattintsuk a 2-es videótrackre. Majd itt fölül a Media Generators fülecskére és a Creditról. Itt ahogy látjuk, mozgó szövegek vannak. Válasszuk ki a tesztőlegeset, például ez jó lesz, hosszanti kattintás, és húzzuk ide. Amint behoztuk, ki is adja a szerkesztési felületet, ide írjuk a főcímet, majd az alcímet, például számok, betűk, ide például lehet beírni, hogy a szereplők nevét, hogy például Joe, magyar hangja, Józsi. Ennyi. Ezt ki lehet töltögetni, hosszanti kattintással tudunk még létrehozni ilyen kis fülecskéket. Ezt kész, zárjuk be, és nézzük meg, hogy eddig hogy áll az intrónk. Természetesen ezt rövidíthetjük is, hogyha megfogjuk és kicsinyítjük, egy vonalba húzzuk. Következő lépés az audio. Kattintsuk az audio trackre, majd File, Open, és válasszuk egy tetszőleges zenét. Ha ez lesz, rövidítsük le a zenénket, nem kell olyan hosszú, pont addig, míg az intro tart. És ha minden igaz, most elindítjuk, akkor zene alatt fog szólni az intrónk. A hangerőt mindig vegyük lejjebb, hogy ne menjen át a pirosba, mert hogyha felrakod például a YouTube-ra, nagyon recsegni fel. Jó van. Ennyi volt. Most pedig, ha azt akarjuk, hogy intro feliratunk ne csak egy fekete háttér alatt legyen, akkor kattintsuk az üresen maradt harmadik videótrackre, majd File, Open, és nyissunk ki egy képet. Például egy Minecraftos kép lesz, visszahúzzuk az elejére, és most pedig az intro feliratunk a Minecraftos kép fölött fog forogni. Készen vagyunk. Hosszanti, balklik, és kijelöljük, mettől meddig szeretnénk renderelni a videót. Kijelöltük, File, Render, az. Kiválasztatjuk, hogy hova mentse, hogy milyen legyen a formátuma. Természetesen intro esetében ajánlom a VMV-t, 3 megabit per szekundumos videó. Az untitled-et kijavítjuk például egy introm nevezetű feliratra, és render. Ha készen van,
ki fogja írni, és rámész arra, hogy open. Ha meg szeretnéd nézni, ha nem, akkor zárd be az egészet. Kösz, hogy megnéztél, ennyi volt a videó.